Gyere benne! Szóljad neki! Leti azon kéne így? Nem, Bence, ne szórakozzál már! Fussál neki! Ott gyere, ahol én jöttem! Bazd meg, takarodjál meg így érés! Átjössz a lábaim alatt? Húzzatok a Semmi, csak gondoltam, segítünk meglökni, de nem segítek. Na most, Bence, egymás... mereven állsz. Megyünk. Az ujjam, mondjam. Ha bár mondjuk úgyis valaki odaadja majd a... Achia! A nyakába ülj! A nyakába ülj! Mehet? Mehet, várjál. Elmondod. Jó. Nem menj. Milyen vagy? Nem örült. Nem csináltál. Nem örültem. Igen, azért. Valaki rúgja már fejbe! Hülye vagy? Achia! Achia! Hozd fel azt, létszik! Micsoda? Két csúszkát hozd fel! Ja, úgy hittem, hogy most fel. Ja. Achia! Hú, de kivi van ide. Ez az ajtóban is mész. Nyomjuk be négyen! Jó. Én csúszok alsó. Kettőt összerakjuk, Ah! úgy, hogy hasra fekszik a legmásra, és így egyre egymásra. Csak a második. Csak bagol. Aztán a boton. Igen. Wow. Ilyen nincsen. Ez az én osztályom. És büszke vagyok rá. Mindenki büszke lenne rá. Nagy kompozíció! Akkor hányan fekszetek rám? Akkor tényleg gyere, előveszünk. Mit csinálsz? Cipős. Nem, még nem akarok nagy, már van készülés már meg. Én baszom hát. Várjál, nem még helyezkedjek el. Helyezkedik ki. Na. Na, hol a többi ember? Jogi jövő. Na, mi? Valaki? Hányan vagyunk? Várjál! Toljunk még egyet, hogy kinek megrendesen van. Nice. Mi lenne akkor, hogyha odaadunk a háttal? Ne, hallod, hogy beáll az a baj viszont, hogyha beáll egy ilyen segédbe, És így víz hangzik. Mindenki ezt hallgatja. Bele egy időség. És hadd tudják meg, milyen az a budai életérzés. Kis hülye 9-esen. A macskába kukicsál be. A macska, te! Itt a cica rakéta. Hogyha utaztél majd személyben. Na! Mehet? Csapassuk meg. De várjatok, még kell még. És ezzel mi van? Fred egy kicsit csúszta előre, hogy itt hogy csak egy kicsit kell rajta. A kabinban mi van? Csak a mit basz. Na jó, egy megvan. Jó, oké, megvan. Várj! Lassabban, mert leküszünk.
Várja, hol nyomod? Én cicából. Akkor várj meg. Beciculás? Várj még, hát be! Na most én is cicába nyomom, Balázs, figyelj! Na jó, inkább hasonló. Várjál, még találjuk, ez így nem jó! Valami turbó van! Basszak. Na, mehet? Már a pallon! Ez így nem kössük, így ketten lecsúsztak, ez nem vicces. Na menjél balra! Elkezdte, akkor gyertek ti is! De így is viccen. Valaki rúgja fejbe az Alexa! Kurva ideg van. Daruka! Mit csinálsz? Fáj. Elkezd fogyni a hó. Bigger!